Sziasztok! Legközelebb majd leviszem a fényképezőt a tóra, egy kicsit a zöldben fogok beszélni, hogy ne legyen unalmas, hogy mindig csak ez a szoba van, meg én. Egy kicsit változatosság is legyen. Nagyon érdekes téma, lementem a tóra, és az alatt jutott eszembe. Jézus Jeruzsálemben a templom szentelés ünnepén azt mondta, az Atya és én egy vagyunk. És ezt a kijelentést 2000 éve nem értették, és ma sem értik. 2000 éve is félreértették, és ma is félreértik. Bizonyíték erre, hogy 2000 éve azzal a váddal feszítették keresztre és ölték meg, hogy Istennel teszi egyenlővé magát. Ma pedig a kereszténység ugyanazt tanítja, hogy Jézus az Isten, és az embernek azt kell gondolnia egy kisgyereknek, aki ismerkedik a keresztény tanítással, hogy ő lejött a trónjáról, kirakott egy táblát, hogy rögtön jövök, és itt megölette magát, hogy saját magát vagy a hűt helyét kiengesztelje, és utána azért tudjon megbocsátani az embereknek. Gyerekek, ki hiszi ezt el? Ki tudja ezt befogadni? Hát az én lelkem állandóan, ösztönösen tiltakozott, szívem, lelkem ez ellen. Én ezt nem tudtam, és nem is tudom befogadni, és biztos vagyok benne, hogy nem is így van. És Istenként imádják Jézust, sőt, a római katolikus egyházban, aminek a tagja vagyok, automatikusan kiközösíti magát az ember azzal, ha Jézus istenségét kétségbe vonja. És akkor kínlódnak, magyarázzák ezt, hogy az Atya, a Fiú és a Szentlélek három, de tulajdonképpen egy lényegű, és akkor mindenki csak, igen, hát biztos benne van a hiba, hogy ezt nem értem, és az unitáriusok kivételével az egész kereszténységben ez egy fehér folt, senki nem érti, hogy itt miről van szó. Pedig nagyon egyszerű a magyarázat rá. Az egység, amikor Jézus azt mondta, Atyám és én egy vagyunk, az nem azonosság, hanem egység. Ugye Jézus, amikor a házasságról beszélt, azt mondta, hogy a férj a feleségéhez megy, és utána egy lesznek. Az nem azt jelenti, hogy a feleség férjhez megy, és utána ő lesz a férj. Vagy a férj megnősül, és utána ő lesz az asszony, és nem lesz senki más. Hanem egy lesznek, ahogy a lábammal is egységben vagyok. A lábam is én, de ő nem én, hanem az én részem. A lábamban is benne van én, és hogyha a lábam egységtudatban van velem, akkor velem összhangban működik. Tehát én is benne vagyok a lábamban, de nem vagyok én. Az egy részem. Jézusban is benne volt az Isten. Jézus Istennek egy része, ahogy mindnyájan azok vagyunk. Csak ezt föl kéne ismernünk. Megtapasztaltam ezt, ez egy tudatállapot. 10 évvel ezelőtt, 2000. november 19-én egyszerűen olyan forróság és olyan boldogságérzés volt rajtam, egyszerűen le kellett mennem az utcára, hogy ezt kiárasztam mindenkibe, és akkor éreztem, hogy lebomlanak a határaim. És egyszerűen, hogy mindenütt ott vagyok, mindenben ott vagyok, de akkor nem volt se Isten, se én, hanem Atyám és én egy vagyunk. Ezt éreztem, ezt tapasztaltam meg, és ez a tudatállapot bárki számára elérhető. Jézus nem imádni kell térden állva, és nem Isten és magam közé kell tenni, pláne nem Isten helyére kell tenni Jézust. Jézus mellé kell állni, azt jelenti Jézus követése, és elérni azt a tudatállapotot, amiben te is azt mondhatod, hogy Atyám és én egy vagyunk. És ezt meg lehet tapasztalni, én megtapasztaltam,
egy teljes délelőttön keresztül az Isten ezt megadta nekem, mint ahogy a nagyfilm előtt is van időnként előzetes, tehát ezt bárki elérheti, és nem kell Jézust imádni, és nem kell kínlódni azzal, hogy hogy is mi az az Atya, Fiú és a Szentlélek. Ugye a tévében volt régebben ez a Pax TV, és abban volt egy nagyon jó adás, egy zsidó kabbalista, egy iszlám szufi és egy keresztény misztikus, 3 misztikus beszélgettek egymással, és már nem emlékszem melyik volt, hogy a zsidó kabbalista vagy a szufi azt mondta, hogy hát az Istenről a legtöbb, amit mondhatunk, hogy van. Borzasztó nagy felelősség Isten nevében beszélni, amikor valaki kézbe veszi a Bibliát, tartja maga elé, mint egy pajzsot, és akkor azt mondja a másiknak, hogy Isten ezt várja tőled, mint ahogy itt a szobámban megpróbálta egy vallásnak a hittérítője, és mondtam neki, hogy pajtás, majd azt megmondja nekem, nem neked kell azt megmondani. Vagy ha egyik emberen keresztül szólhat a másikot, akkor most rajtam keresztül szól te hozzád. Tehát így lehet ezt helyre tenni, és gyerekek, higgyétek el, Atya és én egy vagyunk, tudatállapot. Érjétek el ti is, kívánom nektek tiszta szívemből. Hello!